Tavaszodik a mecsekben. Hosszú idő után újra az élet hangjaival telik meg az erdő. Március van. A középfakopáncs az utódai számára saját maga által vájt odút ellenőrzi. Nagy a sürgés-forgás a kismadarak körében, hiszen életük egyik mozgalmas időszakának néznek elébe. Az ökörszem a legapróbb és egyben a leghangosabb közülük. Ahogy az időjárás egyre melegebbre fordul, mind gyakrabban mutatkoznak az erdő kevésbé lármás lakói is. A törékeny kuszma is előbújt a rejtekéből. Első látásra kígyónak tűnhet, pedig valójában gyík. A kimért, lassú mozgású hüllő az ajnövényzettel sűrűn benőtt árnyas erdőket kedveli, rejtőzködő életmódjának az efféle élőhelyek felelnek meg leginkább. Zsákmányállatait a könnyen elejthető puha testűek, gyűrűs férgek, meztelen csigák képezik. A levelek még éppen csak megjelentek az ágakon, alig 2 héttel később azonban csodálatos változáson megy át az erdő. Bekövetkezik az öldrobbanás, és az élet nagy üzemre kapcsol. Április közepére a fák zöldbe borultak. A felszín nagyon is él, azt gondolhatnánk azonban, hogy a hidegvízű hegyi patakok élettelenek. De ez nem így van. Tegzes lárvák mozognak a meder alján. A lárvák érzékeny potrohuk védelmére különleges módszert fejlesztettek ki. Mirigyeik váladékából és ásványi anyagokból lakócsövet, úgynevezett tegeszt építenek. A tegeszt tökéletes álcát biztosít. Amikor a lárvák mozdulatlanok, egy cseppet sem emlékeztetnek élő lényekre. A mecseknek egyetlen természetes állóvize sincs, számos mesterséges tavának környékét azonban teljesen birtokba vette az élet, vadregényes vízi paradicsommá változtatva azokat. Madarak, hüllők, kisemlősök élnek és szaporodnak ezeken az idilli, vizes élőhelyeken.
A nagy kiterjedésű halastavaktól a pocsolyákig szinte mindenütt megtalálhatók a békák. Tavasszal názdaluktól hangos valamennyi tópart. Nem sokkal később ivadékaik 10 000-ei lepik el a tavak, patakok, sekély partmenti részeit. A napsütötte, világos, gyorsan felmelegedő vizet részesíti előnyben a tenyérnyi méretű naphal is. Ez a színpompás díszsügérféle 1905-ben egy németországi import révén került Magyarország egyik tógazdaságába, ahonnan kiszökött, majd villámgyorsan elterjedt szinte valamennyi álló és lassú sodrású folyóvízünkben. A naphaléhoz hasonló életteret kedveli a sügér is, amelyet csíkjai jól álcáznak a vízi növények között. Fiatal egyedei csapatokba rendeződnek, a teljesen kifejlett idősebb példányok azonban már inkább magányos életmódot folytatnak. A sügér tipikus ragadozóhal, amely több mint 10 évig is élhet. Prédáját többnyire lesből támadja meg, de előfordul, hogy elvegyül egyes keszegfélék rajai között. A ragadozó olykor maga is áldozattá válhat. A kistestű halak, békák réme a vízisikló, amely nevével ellentétben nem kötődik szorosan a vízhez, attól akár kilométerekre száraz területeken is megél. Ez a példány valamikor tavaly októberben kelt ki azoknak a lágyhéjú tojásoknak az egyikéből, amelyeket anyja rejtett a növényi halmok közé július-augusztus környékén. Elérkezett a május, és a tavak mellett felbukkannak a vízimadarak új generációjának képviselői is. Egy vízityúk terelgeti 7 bársonyfekete csibéjét nádból, gyékényből épített fészkéhez. Bár a csibék önállóan is képesek táplálkozni, egy kis könyörgés talán meglágyítja a mama szívét. Egy próbát megért a dolog. A vízityúk rendkívül gondos szülő, a csibék felnevelését követően a családi kötelék még sokáig megmarad. A tóparti fa egyik odvában a középfakopáncs fiókája várja türelmetlenül szülei visszatértét. Csak nem akkora már, mint az anyja, de még nem képes gondoskodni magáról.
fakopáncs pár éjt-nappal látéve dolgozik azon, hogy a fióka feneketlen bendőjét megtöltse. Május közepén krákogástól, brekegéstől, fütyüléstől hangos a tópart. A vízfelszín alatt is jelentős változások zajlanak. A naphalak 5-10 cm mély gödröket foglalnak le a sekély vízben, ezeket azután ádázul védelmezik minden betolakodó ellen, beleértve a saját fajtársaikat is. Rendkívül agresszív viselkedésük oka, hogy a hímek által őrzött mélyedések nagyjából 5000 apró, 1 mm átmérőjű ikrát rejtenek. A hím úszói erőteljes mozgatásával áramoltatja a vizet, így biztosítva oxigéndús környezetet az ikrák felett. A vízi világ lakói szokványos módon élik mindennapi életüket. Nem tudják, hogy hamarosan hosszantartó, hatalmas esőzés veszi kezdetét, és a mecsek patakjai szilajfolyókká változnak. Az esőfelhők elvonultak. Az áradás nyomait csupán a letarolt partmenti növényzet jelzi.
Keletmecsek legnagyobb vízgyűjtője a Völgységi patak, amely 53 kilométeres útja után végül a Sióba ömlik. Az áradás levonulása után itt is visszatér az élet a szokásos kerékvágásába. A gyorsan áramló vízben nyurga testű halakraja tűnik fel. Fürgecsellék. Nevükhöz méltóan ezek az apró halak szédületes sebességgel képesek suhanni az ajzat felett. Szükség is van a gyorsaságukra, a parányi elevennyilakra domolykók lesnek, mindig készen állva arra, hogy kihasználják a kínálkozó alkalmat. A patak 4-5 halfaj számára biztosít elégséges életfeltételeket, közülük a fürgecselle található meg legnagyobb példányszámban. Ez a kis hal tehát a gyorsaságán kívül a sokaság erejében is bízhat. Mindig csapatban jár, egyedszáma egy-egy rajban akár több százra is rúghat. A kavicsos, sziklás ajzatú, gyors sodrású patakban az életfeltételek meglehetősen mostohák, ezért a halak nem lehetnek válogatósak. A fürgecselle táplálékát különböző gerinctelenek, férgek, rovarlárvák, vízbe hullott apró bogarak képezik. 8-10 cm-esre nőhet, rövid élete legfeljebb 5 évig tart. A mecsekben kizárólag a Völgységi patakban él a rejtőzködő életmódot folytató kövicsík. Többnyire éjszaka mozog, a nappali órákat fedett üregekben rejtőzve tölti legszívesebben. Tipikus fenékjáróhal, ahogy ezt alsóállású szájnyílása is jól mutatja. Május közepén végén a párzási időszak közeledtével a kövicsíkok egyre inkább nappal is mutatkoznak. Bár magányos életmódot folytató állatok ebben az időszakban kisebb-nagyobb csapatokba rendeződve hevernek a patak ajzatán, időnként megkergetve egymást. Szintén a patakok köves, sziklás ajzatán mozog a Dunai küllő, amely egy a kutatók által a fenékjáró küllőtől genetikai alapon elkülönített faj. A kövicsíkkal ellentétben ő csapatban érzi jól magát, és az előbbinél jóval mozgékonyabb hal. A ritka hegyi szitakötő lárvája félelmetes ragadozó. Vízirovarokat, férgeket, ebihalakat zsákmányol, de bizony a fürgecselle és más halak ivadékai sincsenek tőle biztonságban. Két-három éve él már itt a patakban, de hamarosan elhagyja majd a vizet, hogy sok sorstársával együtt kecses röptű, hatalmas szitakötővé váljon.
A víz alatti világ lakóit nem csak a saját közegük ragadozói tizedelik. A veszedelem nem ritkán felülről csap le rájuk. Talán legszínpompásabb madarunk a repülő drágakőnek is becézett jégmadár. Tarka színezete a védekezést és a zsákmány megtévesztését egyaránt szolgálja. Alulról a halak, felülről a ragadozó madarak számára teszi nehezen észrevehetővé ezt a 16-17 cm hosszú kis madarat. A jégmadár táplálékát kis testű halak képezik, amelyeket a víz fölé hajló ágakon ülve szemel ki. Támadása elől ritkán van menekvés. A nyugodt, tiszta vizeket kedveli, a vízszennyezésre és az emberi háborgatásra érzékenyen reagál. Szintén nagy halpusztító a szürke gém. A hazai gémfélék közül ő a legnagyobb termetű madár. Magassága az 1 métert, szárnyfesztávolsága a 170 cm-t is elérheti. Vadászati stratégiája a kiváráson alapul. Az állat mozdulatlanul áll a vízben, majd az alkalmas pillanatban villámgyorsan lecsap. A szürkegém ritkán téved. Az a hal, kétéltű vagy kígyó, amit kinézett magának, az esetek túlnyomó többségében a gyomrában végzi. A májusi esők nyomán a tavak vízszintje jelentősen megemelkedett, így a partmenti növényzet egy része víz alá került. Jól jön ez a búvóhelyekkel teli világ a naphal, a sügér és egyes keszekfélék nemrégiben kikelt ivadékainak. A parányi 4-5 mm-es halacskákra számos veszély leselkedik. Szitakötő lárvák, kígyók, halak és madarak tizedelik állományukat. Ezért a lehető legsekélyebb vízben tömörülnek rajokba, abban bízva, hogy ide már nem követik őket ragadozóik. A felnőtt naphal azonban a nagyon sekély vízben is jól érzi magát, és amilyen odaadó gondos szülő legalább olyan ügybuzgalommal pusztítja más halak ivadékait. Amikor eljön a nyár, a hegyi patakok lassabban melegszenek fel, mint az állóvizek, ezért bár a naphal ivadékai már elhagyták a hímek által őrzött fészkeket, a fürgecselle még csak készülődik a nászra. A változás első jele, hogy az amúgy is társas életet élő kishalak még nagyobb rajokba tömörülnek.
Egyes hímeken már megjelent a nászöltözet. Az állatok sötétebb színűek lesznek, a kopoltyún hosszúkás fehér folt rajzolódik ki. A halacskák egyre izgatottabbá válnak, a nász azonban még várat magára. Nem sokára teljes pompájában bontakozik ki majd a nyár, és az erdők, tavak, patakok fiatal lakói családalapításra kész felnőtt állatokká válnak. Ez azonban már egy másik történet.